Sziasztok! Hát, magam sem gondoltam volna, de elérkeztünk ehhez a videóhoz is, ami hát már a címből is láthattátok, hogy megmutatom, hogy hogy készítem a körmeimet, és hát egy évvel ezelőtt nem gondoltam volna, hogy én erről ilyen gyorsan viszonylag gyorsan videót fogok készíteni. Hát elég hosszú utat jártam be így köröm tekintetében, mert én teljesen a nulláról kezdtem. Úgyhogy igen, tehát ez a videó, azt már most leszögezném az elején, hogy véletlenül sem tutorial videó, messze nem. Nem is lehet a tutorial szót itt, az oktató jellegű videót itt megemlíteni. Tehát én nem vagyok körmös, nincs meg a végzettségem hozzá, én csak magamnak készítem a körmeimet, tehát így nézzétek majd meg ezeket a képsorokat, amiket majd itt láthattok. Csak gondoltam, felveszek egy bevezető szöveget hozzá. Az, hogy miért készítem én a körmeimet, azt már szerintem egy videóban elmondtam, de hát pár mondatban, így összefoglalva azt tudom mondani, hogy mindenképpen szerettem volna váltani, mert hát nem voltam teljesen megelégedve a körmösömmel, viszont tehát amikre hivatkozott, hogy miért hagyom el a körmeimet, és hát nem egyet, nem kettőt, hanem tehát utoljára már az 5 volt az, ami kiverte a biztosítékot, az volt, hogy vagy a pajzsmirigyemet mondta, vagy vitaminhiányt, vagy az, hogy hát középkorú nő vagyok, és hát ennyi, biztos a hormonváltozás, és én úgy voltam vele, hogy ha most az tényleg ez van mögött, akkor én hiába megyek más körmöshöz el, mert a probléma ugyanúgy fenn fog állni. Tehát nem leszek sem fiatalabb, a pajzsmirigyem sem fog helyrejönni, és akkor ott fogok tartani, hogy hiába adok ki egy rakáspénzt körmösre, akkor is ápolatlan hatása lesz a körmeimnek akkor, hogyha mondjuk éppen hiányzik 1 vagy 2, vagy éppen több, és ezen gondolat mentén úgy döntöttem, hogy jó, akkor megveszek hozzá mindent, és én ezt meg fogom tanulni, és igenis el fogom magamnak készíteni. Hát hadd ne mondjam, hogy az első körömmel vért izzadtam, mert megrendeltem a cuccokat. Először is azt kellett összeollózni, hogy miket vegyek meg. Megrendeltem mindent, itt voltak a cuccok, és akkor ott tartottam, hogy oké, most már eljött az idő, és meg kéne csinálni a körmeimet, és hogy csináljam meg. És oktatóanyagok, videóanyagokat néztem a YouTube-on, és így készült el az első körmöm, amit én ki is tettem akkor nektek bejegyzésbe. És hát azóta már nagyon-nagyon sokszor készítettem, és azt kell mondjam, hogy nem bántam meg, nagyon-nagyon szeretem magamnak készíteni. Igazi én idő, igazi csajos én idő. Tehát ez az egyik én időm, a videózás, de hát ilyenkor azért ez azért energiát is vesz ki az emberből, mert összeszedetten kellene beszélni, ugye össze kell szedni a gondolataimat, meg kell jelenni, ki kell nézni valahogy, tehát az azért mégiscsak plusz energiákat igényel, ettől függetlenül ezt is szeretem nagyon-nagyon csinálni, de úgy az igazi visszahúzódás nekem, tudjátok, hogy úgy beülök a sminkes körmös kuckómba, amit majd megmutatok nektek egyszer, és oda visszahúzódok, és én órákon keresztül ott el vagyok, sokszor néma csöndben, nem is indítok semmi YouTube videót, nincs semmi háttérzaj nekem, hanem csak koncentrálok, és tök jól el vagyok azzal, amit csinálok. Szóval abszolút de kikapcsolódás számomra,
Nyilván, tehát amikor annyira fáradt az ember, akkor nincs kedve hozzá kezdeni, akkor nem is csinálom, mert akkor már tudom, hogy akkor az nagyon-nagyon szenvedős tud lenni, de alapvetően, amikor nem vagyok fáradt, akkor én imádom a körmeimet csinálni. Sokáig tart, több órán keresztül készítem, nem is kapkodok vele, szünetet tartok, mosdó, evés, ivás, néha, tudom én, a fiam is beül oda, és akkor valamit mondanak, tehát sokszor tartok szünetet, de tehát ha nem tartanék, akkor is több óra lenne. Az, hogy ez most mennyire szakszerű, vagy mennyire nem, de mondom, kérem a körmösöket, meg a hozzáértőket, hogy ebben ne kössenek bele, mert én nem tanultam, kizárólag azt mutatom meg, amit én csinálok, ami nekem bevált. Azt kell mondjam, hogy a sminkhez azért sokkal, de sokkal jobban értek, mert hát hivatalosan azt sem tanultam, de azt azért már 30 éve gyakorlom. Míg ezt a körmözést, ez csak 1 éve, tehát ez... Én még rengeteget kell tanulnom nekem is. Viszont, amit majd itt pár perc múlva láthattok felvételeket, hát lényegében ezeket a körmöket készítettem el azon a felvételen, amik majd mindjárt jönnek. Hát igen, azért most már esedékes lecserélni őket, mert eltelt durván 3 hét, és amire viszont büszke vagyok az az, hogy mind fennmaradt, tehát abszolút szép, egészséges, jó állapotban vannak a körmeim, és azért látjátok, hogy elég hosszúra is hagytam, úgyhogy hát szerintem, tehát magamhoz képest szerintem jól csinálom, mert fennmaradtak. Hát nyilván nem tökéletesek, tehát látom a hibákat, mindig akkor látom már a hibákat jobban, amikor elkészülnek. Amikor felkerül a fényzselés, akkor látom, hogy ott még reszelni kellett volna. Pedig annyira nézem előtte is, higgyétek el, mielőtt felrakom a színt, hogy na milyen a forma, de hát ugye amikor rákerül még 2 réteg szín, vagy akár 1 réteg szín, meg a fényzselé, na ott dobja ki igazán, amikor még van egy kis csiszolandó a formán, mindegy, ezt még tanulom, bőven kell még mit tanulnom, úgyhogy kérlek, hogy fogadjátok szeretettel és megértéssel ezt a videót, és azt végképp ne nézzétek kritikus szemmel, mert akkor többet nem mutatok körül videót, azt én garantálom, hogyha most ebbe beleálltok. Úgyhogy azt hiszem, hogy ennyit akartam elmondani. Ismételten mondom, nem tutorial videó, véletlenül sem, ez az én szerencsétlenkedésem, de mivel annyian kértétek, így gondoltam, hogy megmutatom. Lesznek részletek a kis szobámból, megmutatom az ilyen alap, basic, építő, előkészítő dolgaimat is, és tervezek majd egy ilyen smink és körömszoba, ilyen room tourt, ilyen körömszoba, sminkszoba tourt, mert úgy bemutatom nektek majd az én kis kuckómat, illetve tervezek egy olyan videót, amiben a körmös dolgaimat mutatom meg, mert amiket itt mutatok, az csak a jéghegy csúcsa. Tehát a rengeteg színt, meg pigmentet, meg krómport, meg köveket, meg kiegészítőket nem is mutattam. Tehát nagyon-nagyon sok termékem van. Ez az egyik, a másik pedig, bár ez most nem ide passzol, de a smink kollekciót is tervezem. Az a szoba nagyon nagy és sok ablakot tartalmaz, tehát így nyáron azért az elég meleg volt, de most már jön az ősz, jön az én kedvenc évszakom, mint láthatjátok azért a dekorációm most már igencsak az ősz sugallja. Úgyhogy jön az ősz, jön a kellemesebb idő, és akkor oda beülök és felveszem most már a smink kollekciós videót, ami most már szerintem 3. éve ígérek nektek. Volt egy szelektálásom, azt tudom, azt megmutattam, hogy miket szelektáltam ki, de még mindig nem mutattam meg magát a kollekciómat.
Úgyhogy igen, ez csak egy ilyen kis sneak peek, hogy mi várható a jövőben, meg rengeteg, de rengeteg újdonsággal is készülök nektek, smink vonatkozásában. Úgyhogy itt megragadom az alkalmat, hogy megkérjelek benneteket, hogy aki még nem tette meg, iratkozzon fel, mert a nézőimnek több, mint a fele. A YouTube és a Google szerint nincs feliratkozva. Úgyhogy tegyétek meg, hogy vagányak lesztek és feliratkoztok, mert szeretnék most már az 1000-re ünnepelni, és még mindig kell durván 100 feliratkozó, és akkor ígérem, hogy nagy bulit csapunk, és nagy nyereményjáték is lesz. Úgyhogy igen, te ha most nézed, és nem vagy feliratkozva, akkor dobj egy lájkot, és iratkozz fel hozzám. Na de, ennyit a csatorna promotálásáról, és akkor most jöjjön az, hogy én hogy készítem magamnak a körmeimet, és szerintem én itt most már el is köszönök tőletek, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnézitek ezt a videót, úgyhogy akkor nézzük együtt, lássuk, hogy hogy készülnek az én körmeim. Sziasztok! Sziasztok! Most már egy éve, most volt júliusban egy éve, hogy magamnak készítem a körmeimet, és gondoltam, hogy hát mivel többen kértétek már, ezért próbálok készíteni most egy ilyen kis körmözéssel foglalkozó videó. Ugye a fázisokat be fogom mutatni, hogy éppen hol tartok, mit miért csinálok, stb. Úgyhogy a gépekről annyit, hogy mind a kettőt a Sheinről vettem. Szerintem nagyon jól bírja ez a lámpa. Ez a csiszológép, ez 45 000 fordulatos, úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem, elégedett vagyok vele. És hát természetesen úgy kezdjük, hogy egy alapos kézmosás után fertőtlenítek, itt vannak az eszközeim is fertőtlenítve, amiket így első lépésben fogok használni, és akkor mutatom a többit. Hát most ezt a színt fogjuk leszedni, ez nincs 3 hetes, de megmondom őszintén, hogy meguntam, és ez az otthoni körmözés egyik legnagyobb előnye, hogy akkor szeded le a színt, amikor megunod, amúgy is esedékes már a csere, úgyhogy egy nagyon szép pirosat néztem ki, arra fogunk váltani, úgyhogy kezdjünk is bele, mert ez több órás folyamat lesz. Hát sajnos az asztalom az nem a legszebb, ez így néz ki, látjátok, ez már ilyen nagyon leharcolt állapotban van, de itthonra nekem ez tökéletes, és akkor mindjárt bekapcsolom a csiszolót is nektek, látjátok 45 000-esen ilyen hangja van, ami nem vészes, úgyhogy egész elviselhetőek ezek a hangok. Itt most azt fogjátok látni, ahogy bal kézzel szedem majd le a jobb kezemről a színt. Ugye én alapvetően jobbkezes vagyok, tehát ezért nem annyira egyszerű, de úgy szoktam csinálni, és akkor remélem, hogy valamennyire látszódik is, hogy le van téve mindkét kezem. Stabilan tartom így, hogy letettem a kezemet, a csiszológépet is, illetve rögzítve van a másik kezem is, mert hát azért a bal kezem nem annyira biztos, mint a jobb, bár nem is olyan ügyetlen, mint gondoltam. Nos, így nézünk ki, most géppel leszettem a színt és a nagyját, látjátok, én körülbelül ennyit hagyok rajta, és most fogom kézzel átreszelni, és majd amikor a kézireszelőkkel átreszeltem, azután fogom majd géppel a körömágybőrt megemelni
és megtisztítani, mert előtte mindig a kézi reszelést alkalmazom, és a reszelőknek pedig én a Kristál reszelőit nagyon-nagyon szeretem. Ez nem reklám, kipróbáltam több márkát, és nekem a Kristál reszelők jöttek be. Csiszolófejet, ha kérdeznétek, akkor én ezt a márkát használom a Shein-től. Ez egy nagyon-nagyon jó csiszolófej, imádom. Pillanatok alatt leszedi a színt. És amit még nagyon-nagyon szeretek, ez a pici, ilyen precíziós fej, ezzel pedig nagyon szépen be lehet menni a körömágy, bőr mellett, és szépen ki lehet tisztítani a széleket. Úgyhogy ez a kettő fej a kedvencem. Ez és ez. Körmözéshez úgy szoktam előkészülni, hogy ebben a kosárban tartok egy csomó mindent, fejeket, fertőtlenítőt, reszelőt, ecseteket, stb. És akkor ugye van a csiszológép, van a lámpa. Itt tartom az asztalon felső fiókját, ezt ne nézzétek, használtam, vettem az asztal. Szóval itt tartom a felső fiókban az ilyen kristálos cuccaimat, előkészítő, nail prep, primer, stb. Mézgélek, fények, építőzselék. A következő fiókban vannak a Pearl Nails-es cuccaim, ezek is előkészítők. Itt a Perfect Nails-es építők, akrilgélek, pudingzselék, stb. Illetve egy fekete és egy fehér artgél. Itt pedig a Pearl Nails-es előkészítők, illetve bézgélek, fényzselék, mattzselé, bézgél, fiber bézgél, az előkészítő lötyik, a kosárban pedig a gépeket tartom, a csiszolót és a lámpát. És akkor én így szoktam, most lekapcsoltam a csiszológépet, hogy ne zavarjon be a hang, szóval így szoktam kézzel átreszelni, ugye itt a színkülönbséget egybehozni a saját körömmel, és az úgymond műkörömmel, és így szépen átreszelem az egészet. A végét még nem piszkálom, mert a hosszát meg akarom most hagyni, és a hosszát majd töltés után fogom beállítani. Itt egy picit felgyorsítom ezt a részt, megmutatom, hogy reszelem a körmemet, de gondoltam egy picit tekerek rajta, hogy ne legyen olyan unalmas. Nos, eddig így nézünk ki, most megcsinálom a másik kezemet is, és akkor azután jön a körömágy bőrrész. És amikor már így néz ki a kezem, akkor fogom ezt a bőr feltoló kaparót, ezzel szépen itt a körömágy bőrt óvatosan feltologatom, visszatolom, és majd azután megyek rá géppel. És akkor most így nézünk ki. Így, hogy előkészítettem és feltoltam a bőrt, akkor most jön ez a picike kis fej, és ezzel szépen itt bemegyek a körömágy bőr és a köröm találkozásához, és így óvatosan
szépen kitisztogatom. Nagyon-nagyon-nagyon óvatosan kell ezt csinálni, mert meg lehet sérteni a körömegybőrt, ami nem jó dolog, illetve hát a köröm mátrixot is, hogyha nagyon beleváj az ember, de én úgy gondolom, hogy ha észszel csinálja az ember, akkor viszont nagyon-nagyon hasznos tud lenni. És látjátok, így ennyit csinálok körülbelül, és utána a felesleget pedig ollóval le fogom vágni. És hát igen, ez balkézzel meg így néz ki. Ugye, mint mondtam, én jobbkezes vagyok, és de megoldható, tehát nagyon-nagyon lassan, ésszel és óvatosan kell csinálni. És akkor most jön a körömegybőr eltávolítása, amit hát én így szoktam csinálni. És akkor most megcsinálom mind a 10-et. És akkor sorrendben mutatom, hogy mit használok. Ez spray formában a Nail Prep, ez ilyen kikenős formában Nail Prep, ez a primer, ami a tapadást segíti. Ez egy színtelen ugye base gel, szintén tapadást elősegíti. Ezzel töltöm most be, ez a Pearl-nek a Fiber Base Gelje, nagyon szeretem. Ez a gyönyörűség, ez a Marilyn Nails-nek a 032-es, nagyon szép, ilyen málnapiros színe. Ez pedig a Top Gel, szintén a Pearl Nails Allure kollekciójával legszebb fényzselé a világon, szerintem. Igen, tehát itt a Fiber Base Gel, tehát azt nem vettem fel, hogy felvittem a Nail Prep-et, a primert, és a színtelen Base Gel-t, ugye ezek már fenn vannak, lámpában a Base Gel 1 percig kikötve, és akkor így helyezem én fel a Fiber Base Gel-t, ezt 2 rétegben végzem el, és akkor kapok egy ilyen természetes körömformát,
Nos, itt már fixálom a kiköttetett anyagot. Ugye fontos a fixálás, mert a ragacsos réteget ezzel távolítjuk el, és ezután lesz reszelhető a körmünk. Ja igen, azt elfelejtettem mondani, hogy közben átváltottam narrálásra, mert itt már befutott a családom, és volt egy kis hangzavar körülötte, és így oldottam meg a videó további részét. És akkor így néz ki a lefixált és formázásra váró köröm. Amit még itt szeretnék mutatni, az az, hogy a mutatóujjamon karvajosodásra hajlamos a köröm, és ezért én mindig végzek a két mutatóujjamon egy karvajkorrekciót, mert hát nem tetszik. Most éppen el is fogadhatnám, de ha egyszer lehet korrigálni, akkor miért ne tegyem meg? Egyébként a tapasztalatom az, hogy nem minden esetben szeretik a szalonokban korrigálni ezt. Én értem, hogy időigényes, de a vendég azért fizet, hogy esztétikus legyen a körme, és otthon már nem tudja magának megoldani azt, hogy ne legyen karvajformájú, tehát illene megcsinálni. Itt látjátok az anyagokat, amiket ugye majd fogok itt még használni, ott a szép muskátlim az ablakban. Itt vannak a reszelők, Bufinak is, a Kristál 100x180-as, nagyon-nagyon szeretem, tehát próbáltam sínes, próbáltam más márkákat, és ez jött be, ezt imádom. És akkor itt megkezdem a körömformázását. Talán mondhatom, hogy ez a kedvenc részem. Ezzel nagyon-nagyon szeretek bíbelődni. Nem is tudom, szerintem én nagy bajban lennék, hogyha én szalomban dolgoznék, vagy értitek, szóval körmösként dolgoznék, mert ezzel én nagyon-nagyon sok időt el szoktam tölteni. Függetlenül attól, hogy próbálom úgy betölteni a körmeimet, hogy minél kevesebbet kelljen reszelni, attól függetlenül én ezzel nagyon-nagyon szeretek bíbelődni. Nagyon sok körmös mondja azt, hogy a reszelésmentes technikát is át kell egy kicsit reszelni, vagy bufizni. Én is azt látom, hogy, és próbáltam is úgy csinálni, hogy ne kelljen reszelgetni, hogy csak betöltöm és kész, mehessen rá a szín, bármennyire óvatosan, szépen, lassan, precízen csináltam, nem olyan a formája, soha nem olyan, mint mikor egy kicsit át van reszelve. Ez az én szerény véleményem, mondom, körmösök, ne nézzék most ezt a videót, kérlek benneteket, mert ez csak az én véleményem. És hát igen, szorgalmasan, lelkesen reszelem. Ez, ja igen, ez a középső ujjam. Szerintem biztos vagyok benne, hogy a legtöbb embernek nem egyformák a körmei a kezén, tehát mondjuk más formája van a körömnek, a gyűrűs kisujjon, más a középsőn, más a mutatóujjon. Akinek tök egyforma, az nagyon-nagyon szerencsés, viszont én úgy gondolom, hogy ezt illene a szalonokban is egy kicsit korrigálni, és úgy megpróbálni egyformára kihozni a körmöket, mert ez úgy esztétikus. Nem tudom, hogy most hogy tanítják, hogy benne van-e már az alapszolgáltatásban ez, hogy normálisan egyformák legyenek a körmek, megpróbálják egyformára alakítani. Az biztos, hogyha én körmös lennék, én így csinálnám, mert egyszerűen esztétikailag így tudom elfogadni.
És akkor itt láthatjátok azt a körmömet, ami karvajkorrekciózva lesz. Én ezt úgy szoktam megoldani, hogy több anyagot töltök rá, tehát vastagabban töltöm be, és szépen alulról kireszelem, tehát magyarul egy picit alulról, ugye megemelem ezáltal, ez csak így hívom, tehát ezek nem szakkifejezések. Alulról megemelem a körmöt, és fölülről kevesebb anyagot reszelek le, és akkor ezáltal kapom meg a kívánt formát. Én ezt első perctől kezdve így csinálom, tehát az első körmömet nem is, de a második, harmadik alkalomnál már ezt a karvaj korrekciót megcsináltam, mert mondom, hát nekem így esztétikus. És igen, ez ugye egy nagyon fontos lépés, hogy itt emelem meg az egész körmöt alulról, tehát ahogy ugye egy picit ereszkedne lejjebb a formája miatt, lényegében ugye kireszeljük alulról a saját, én kiszoktam a saját körmöt teljesen reszelni, és akkor felülnézetből ugye így néz ki, viszont oldalról, ha belenéztek, vagy szemből azért látszik, hogy tehát alulról még ki kell reszelni az összeset, főleg a mutató ujjamat, ott látszik, hogy milyen vastag az anyag, ugye oldalról már jó, ott már megemeltük, de szemből még, vagy alulról még az anyagot géppel majd ki kell szedni. Szóval ezt én így oldom meg. És akkor itt jövök azzal a fejjel, amivel alulról kiszoktam reszelni lényegében az összes körmemet átreszelem alulról, úgy szépen megtisztítja alulról is ezeket az éleket, tudjátok, kiveszi, és hát plusz ugye a mutató ujjamnál nagyon fontos, ott meg még többet kell a körömből reszelni. Sínről szoktam a csiszológép fejeket vásárolni, olcsók, tartósak, jó minőségűek, úgyhogy igen, ezt fogom itt kireszelni. És akkor itt látjátok a másik kezemben a betöltött körmömet, ami még nincs átreszelve, tehát ez így néz ki, és hát így néz ki az, ami meg már meg van kicsit formázva, át van reszelve a teteje. Hát sokkal esztétikusabb, nyilván a hossza is itt lett beállítva, de mondom, én nagyon szeretem, hogyha meg van formázva, még akkor is, hogyha nagyon-nagyon precízen, reszelésmentesen akarja az ember tölteni. Nyilván én nem tudom gyönyörűen reszelésmentesen tölteni. Én elhiszem, hogy vannak olyan profik, akik ezt megcsinálják, nekem ez nem megy, úgyhogy én ezt így oldom meg. Mondjuk amúgy is, mint mondtam, szeretem átreszelni az egészet. Úgyhogy igen, itt gondolom tartottam egy kis szünetet, mert megint fertőtlenítek, tehát bármit csinálok, bárhová megyek, hagyom el ezt a helyiséget, bármit fogok, meg tök mindegy, hogy mit csinálok, visszaülök ide, az az első, hogy fertőtlenítek. Na és akkor itt jön egy gyönyörűséges Marilyn Nails 32-es színünk. Ezt már nem vettem fel, hogy viszem fel a szín, mert főleg, hogyha pirosat viszek fel, levegőt alig merek venni, tehát azt is visszatartom. Nem, hogy itt még videózza. Úgyhogy csak megmutatom. Ciklámennek tűnik, de egyébként 2 rétegben
plusz egy fényzselével ilyen gyönyörű élénk málnapiros szín, úgyhogy ezt fogom én most felaplikálni a körmeimre. Egyébként vettem 5-öt most tőlük, meg vagyok a Marilyn Nails-szel elégedve, de a kedvenc márkám az a Pearl Nails, ától zéig mindent szeretek tőlük, jók a reszelőik is, bár mint mondtam ott a videó elején, azt a Crystal Nails-től szeretem, nem rossz a Crystal Nails sem, ugye láttátok, tavaly nagyon sok cuccot vettem tőlük, de a Pearl Nails az számomra bőrbarátabb, és mivel nekem ekcémás a kezem, én azt vettem észre, hogy jobb hatással van a bőrömre a Pearl Nails terméke, úgy átfogóan. És igen, itt mutogattam, hogy milyen szépen kikorrekcióztam, na és itt már láthatjátok a végeredményt, nagyon szép piros lett, imádom a piros körmöket. Nekem az a kedvencem, vagy a francia, vagy az a piros. Hát ezt könnyebben elkészítem, mert igen, tehát a bal kezemre még megcsinálom a franciát, de a jobb az már egy kicsit macerásabb. Ez már másnap, itt már villogok, ugye egy szép terítő is le van terítve. Szóval ilyen lett a körmöm. Hát köszönöm szépen, hogyha végignéztétek ezt a videót. Én így készítem magamnak, remélem, hogy tetszett. Ismételten mondom, hogy ez nem oktató videó volt, csak megmutattam, ahogy én készítem a körmeimet, úgyhogy legyen szép napotok, sziasztok!